Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Szent Anya, üdvözlégy, te szülted a királyt, ki földet egett arcszázadokon át, birodalmas erővel. Szent Anya, üdvözlégy, te szülted a királyt, ki földet egett arcszázadokon át, birodalmas erővel. Az én szívem ünnepi szúzattól árad, zengem dalomat a királynak. Ékesebb vagy te az emberek fiainál, kedvesség ömlött el ajkadon, megáldott téged örökké az Isten. Szent Anya, üdvözlégy, te szülted a királyt, ki földet egett arcszázadokon át, birodalmas erővel.
és lássad és figyelj rám. Felejtsd el népedet és atyádnak házát, mert a te szépségedet kívánja a király. Hódolj neki, mert ő a te urad Istened. Szent Anya, üdvözli, te szülted a király, ki földet a századokon át, birodalmas erővel. Dicsőség az Atyának és Fiúnak, és Szentlélek Istennek, miképpen kezdetben vala most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. Szent Anya, üdvözli, te szülted a király, ki földet egett tart századokon át, birodalmas Zeng a harang hívó szóval, ez szép ünnep reggeli. Összegyűltünk oltárodnál, kér szívünkbe új remény. Földi bajban, gyötrelemmel, tűnik múlik életünk. Áldozatod elhelyében, új életre az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen minnyájatokkal. Kedves testvéreim, szeretettel köszöntölek benneteket. Elsősorban kegyelmes Püspök Atyát, nagy méltóságú Püspök Atyát, aki oly szeretettel elfogadta a meghívást, és úgy mondta, most már többször jön ide-vissza közénk. Mindannyiukat nem fogom nevezni, hiszen testvérek vagyunk Krisztusban. Mindannyiukat nagy szeretettel, elsősorban azért, hogy elfogadtátok a meghívást. Imádkozzatok velem együtt, adjunk hálát ezért az 50 évért. Még egyszer köszönet mindenért. Drahí bratia a sestry, chcem vás všetkých pozdraviť a privítať vás na dnešnej slávnosti. Ďakujem vám za každú pomoc, ktorú ste mi počas 50 rokov kňazstva prejavili. Nech dobrý Pán Boh štiedro odmení. Ak som niekoho urazil, alebo mu ublížil, prosím o odpustenie. Mielőtt megkezdenénk ezt a Szent Misét, mindannyiuktól, akiket megbántottam, itt működésem alatt és papéletem alatt, talán botrányt okoztam életemmel, hozzáállásommal, bocsánatot kérek mindannyiuktól, egyet tudok mondani, engem mindig is a Jóisten vezetett. Egyesüljünk ebben a mai Szent Misében, és kérjük Jóistentől a kegyelmet, hogy együtt, így ahogy vagyunk, tiszta szívvel, tiszta lélekkel tudjuk bemutatni legszentebb áldozatunkat, Szent Misénket.
Gyónom. És nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat léteztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétlen, én igen nagy vétlen. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szűzmáját, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Mennyei Atyám, Te minden érdemünk nélkül kiválasztottál arra, hogy részesedjem Krisztusnak, a Te fiadnak örök papságában, és egyházadat szolgálja. Add, hogy az evangéliumnak szelíd, de rendíthetetlen hirdetője legyek, és kegyelmed hűséges kiosztójának bizonyuljak. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten, mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány Izaiás próféta könyvéből. A próféta így beszél: az Úr lelke nyugszik rajtam, mert az Úr kent föl engem. Elküldött, hogy örömhírt vigyek a szegényeknek, és meggyógyítsam a megtört szívőket, hogy szabadulást hirdessek a foglyoknak, és szabadságot börtönök lakóinak, hogy hirdessem az Úr kegyelmének esztendejét, és Istenünk bosszújának napját, hogy megvigasztalja mind a gyászolókat, és koszorút adjak Sion gyászolóinak a hamuhelyébe, örömnek alját a gyászruha helyett, a szomorúság lelke helyett, meg ünnepi öröm éneket. Ez az Isten igéje.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, starších, čo sú medzi vami, prosím, ako spolustarší a svedok Kristových utrpení, ale aj účastník jeho slávy, ktorá sa má v budúcnosti zjaviť. Paste Božie stádo, ktoré je u vás. Starajte sa oň, nie z prinútenia, ale dobrovoľne, podľa Božej vôle, nie pre mrzký zisk, ale ochotne. Nie ako páni nad dedičným podielom, ale ako vzor stáda. A keď sa zjaví najvyšší pastier, dostanete nevednúci veniec slávy. Počuli sme Božie slovo. Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt. Én vagyok a jó pásztor. A jó pásztor életét adja a juhokért. A béres azonban, aki nem pásztor, akinek a juhok nem a sajátjai, ott hagyja a juhokat és elfut. Amikor látja, hogy jön a farkas. A farkas aztán elragadja és szétkergeti őket. A béres azért fut el, mert béres, és nem törődik a juhokkal. Én vagyok a jó pásztor. Ismerem enyémet, és enyém is ismernek engem, mint ahogy az Atya ismer engem, és én is ismerem az Atyát. Életemet adom a juhokért. De más juhaim is vannak, amelyek nem ebből az akolból valók. Ezeket is vezetnem kell. Hallgatni fognak szavamra, és egy nyáj lesz, és egy pásztor. Ezek az evangélium igéi. Nagyon sok szeretettel köszöntlek benneteket
és nagyon köszönöm, kedves jubiláns atya, hogy megbíztál bennem, hogy meghívtál erre a szép ünnepre. Valamennyiünket, régi paptársaidat, barátaidat, akik az elmúlt évek, évtizedek alatt sokszor találkozhattunk. Két gondolatot szeretnék egy kicsit körüljárni ezen a mai szép ünnepen, Péter atya papszentelésének 50. évfordulóján. Az egyik az ő személyes életútja, ami mögött ott kell látnunk az Úristen kiválasztó szeretetét, a másik pedig, hogy arany misét ünneplünk, hogy egy kicsit újra rácsodálkozzunk a Szent Mise ajándékára. Kezdem onnan, hogy valamikor a 80-as évek közepén édesanyámmal néztük még a Pilismaróti plébániámon a televíziót, a Ki nyer ma műsort. És hát édesanyám nagyon szerette ezt a műsort, és hát megint egy alkalommal sok szereplő volt, mindenféle kérdéseket tett föl a Vágó István, és hát egymás után buktak el a résztvevők. És csak egy legény maradt végig, és az volt Péter atya. Csak édesanyám azt mondja, ki lehet ez a Dobos Péter, hogy ilyen okos ember? Hogy mindenre tudott válaszolni, és megnyerte ezt a díjat, ezt a szellemi vetélkedőt. Hát aztán nem kellett sokáig várnom, mert én úgy emlékszem, hogy Burján Laci bácsival jöttetek először hozzám még a Pilismaróti plébániára. Na mondom, végre láthatom a Péter atyát élőben is. És azóta sok-sok kedves találkozásnak az élményét őrzem. A Jóisten kiválasztotta őt, meghívta őt, az ő bizalmába fogadta, hogy Jézus mondja, barátaimnak hívlak titeket, hiszen mindent tudtulattam nektek, amit atyámtól hallottam. Ami papi életünknek ez a titka, csodája, ez a személyes kiválasztás. Profétai meghívást hallottuk, hogy mielőtt megszülettél volna, neveden szólítottalak. És kezdem onnan, megint csak a mi közös életutunkat, hogy amikor ott Ipoly-Balogon megszületett Péter atya, 1951-ben minket éppen akkor telepítettek ki Budapestről édesanyámmal, özvegyanyámmal. Nekem az 1951-es év, ezt te se tudhattad. Édesapám meghalt a háborúba, édesanyámmal ott maradtunk egyedül, és akkor még ki is telepítettek minket egy szabolcsi faluba. De akkor született Péter atya. És természetes, hogy vele együtt, és mindnyájan, akik itt vagytok, mondjunk köszönetet az ő drága szüleiért, akik elfogadták őt, és a Jóistennek felajánlották. És onnan indult az ő hivatása, semmi se volt véletlen az ő életében. Azok a papok, akik nevelték, az iskolái, a tanárai egyengedték az útját, míg elérkezett 1974-ig, ezzel a június 8-ai napon, és pappá szentelték. 50 évvel ezelőtt. Akkor én már Pilismaróton voltam kezdő plébános, és hát engedjétek meg ezt a kis tréfás megjegyzést, hogy azokban a 70-es években ott a börtön szomszédságában van az a gyönyörű Pálos templom, ahol több mint 5 évig szolgálattam, és ott megismertem egy kedves orvost, aki fiatal orvosként ott szolgált a faluba, összebarátkoztunk, és azóta is 50 éve tartjuk a barátságot. Ő is meghívott engem, amikor a 60. születésnapján ünnepelték őt, nagyon sok orvos barátja, mindenki ott volt, tisztelői, ez Kaposváron történt,
és engem kértek, hogy mondjak egy köszöntőt. Hát úgy kezdtem, hogy kedves professzor úr, emlékszel-e még, amikor a 70-es években együtt ültünk Mária Nosztrán? A plébánia kertben. Persze kitört a nevetés. Hát nekem egy ilyen emlékem van 74-ből, hogy ott a börtön szomszédságába kezdtem a papi szolgálatomat. Az Úristen egyengedte az utadat. És tényleg a papszentelés után itt van Esperes úr, ugye Ipolyság volt az első állomáshelyen, itt jöttünk el Csép mellett, aztán Kőkeszé. Aztán megint csak egy nagyon érdekes kapcsolatunk volt, Ipoly hídvég. Nem sokkal azután, hogy Pilismarótra kerültem plébánosnak, meglátogatott a Mészáros Árpi bácsi, aki valamikor elődön volt ott Pilismaróton, de aztán utána Ipoly hídvégen volt plébános. Azt mondja, eljöttem, szeretném megnézni, hogy ki az én utódom ott Pilismaróton. És hát akkor Árpi bácsival összebarátkoztunk, és többször voltam ott hídvégen, most már hídon is át tudunk menni, most már tényleg hídvég, mert van híd. És aztán utána jöttek a találkozások egymás után, és megint mondok egy nagyon érdekes találkozást. Ez úgy, hát 2000-ben szenteltek püspökké, most már annak is jövőre lesz a 25 éves évfordulója. És fiatal segédpüspökként Péter atya meghívott, már nem emlékszem pontosan, hogy milyen ünnepre is hívtál meg. És itt beszélgettünk, és itt volt a Váci Egyházmegyéből egy Marton Zsolt nevű fiatal pap. És ott a mise után beszélgettünk, és azt mondja, püspök atya, meghívhatnálak-e téged Dányba? Most én ott vagyok plébános, hát ha Péter atyához elmentél, talán eljönnél hozzám is Dányba. Hát mondom, szívesen eljövök. Ez lehetett úgy 2002 körül, és amikor ott voltam a dányi búcsúban, azt mondja, nem lehet, hogy te leszel majd a váci püspök? Hát mondom, ki tudja, még az is előfordulhat. És aztán tényleg így kerültem 2003-ba Vácra, és akkor Marton Zsolt atyával közelebbről is találkoztunk, amikor Gödi plébános volt, és ő lett az én utódom, most már 5 évvel ezelőtt. Ezért szoktam mondani, hogy nincsenek véletlenek az életben, tehát az, hogy mi akkor találkoztunk, azt is neked köszönhetem, hogy akkor meghívtál. Az életutadat a Jóisten irányította. Minden feladat, amit kaptál, igen mondtál, az életedben olyan fontos volt az iskolák ügye, amikor szerkesztetted a Máriakora újságot, a szűzanya tisztelete, és mind a mai napig vezetett téged az Úristen, ahogy a Szentmisében te is mondtad. Vezetett téged, mert kiválasztott. És most, amikor a te aranymisédet ünnepeljük, nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy ma ezért adjunk hálát, hogy általad is Jézus utolsó vacsorai ajándékát annyiszor megtapasztalhattad a híveiddel, a rád bizottakkal. Most van a te aranymiséd, Úrnap után, tegnap Jézus szíve ünnepe után. Előkészített bennünket ez a két ünnep arra, hogy ma újra rácsodálkozunk, hogy mit is kaptunk mi ajándékul az utolsó vacsorán. Nem hagylak árván titeket, veletek maradok. Ez az én testem, ez az én vérem, itt vagyok. Aki eszi az én testemet, issza az én véremet, bennem marad és én ő bennem. Öreg emberként szoktam ezt hangsúlyozni, hogy nem elég nekünk már a tavalyi hitünk. Többet kell, hogy megértsünk, megsejtsünk
az Úristen szeretetéből. Felnőtt hitre kell jutnunk, hogy minden szentmisét olyan csodaként és ajándékként élhessünk át, mint ahogy az apostolok a szűzanyával együtt átélhették az első szentmiséket, a kenyértörés ajándékát. Velünk van a mi szerető Istenünk. Ma reggel egy kedves ajándékot kaptam, meglátogatott egy kedves barátom. Már mondtam, hogy jó, örülök, hogy jöttél, de én most már sietnék az aranymisére. De hát csak azért jöttem, mert hoztam egy ajándékot, és bekapcsolta a kis telefonját, és Sík Sándornak a Hiszek című versét, a Sinkovics előadásába. Igen. Ez se volt véletlen. És most zárásként ezt hozom neked, és ezt kérlek majd tőletek is, hogy ha lesz egy kis időtök, hallgassátok meg. Sík Sándor, Hiszek. És ebben van az a nagy, szent köszönet és hála. Urunk Istenünk, hiszek benned Atyaként, hiszek benned Jézus Krisztusként, hiszek benned Szentlélekként, rád bízom az életemet. Hogy részese lehetek a te titkodnak, a te szereteted csodájának. És ezt hoztam ide erre mai szentmisére neked ajándékul is, hogy adjunk hálát veled együtt a Jóistennek a te meghívásodért és a szentmise csodájáért. Ma is újra átélhetjük azt, a legnagyobb szeretet csodáját, aki ott a kereszten meghalt értünk. Teste és vére titkát átadja, hogy biztosítson, hogy velünk van, hogy az ő isteni szeretete átjárja az életünket, az egyházunk életét, és egy örök életre, egy örök mennyei otthonra vár minket, hazavár, aminek elővételezése ez a mai szentmisénk is. Péter atya, köszönjük, hogy vagy nekünk, köszönjük, hogy a Jóisten meghívott, és köszönjük általad a szentmise csodáját. Amen. Vaša excelencia, otec biskup Mikloš, drahý brat Peter, oltárni spolubratia, milé sestry reholné, bratia a sestry. Mladý chlapec, bohoslovec v 4. ročníku, zamýšľa sa nad svojím povolaním. Som to hodný? Dokážem to? Mám dosť síl byť kňazom? Nezlyhám. Takéto otázky, my kňazi to asi poznáme všetci, sa ozývajú, keď človek čaká takúto chvíľu. Tak sa spýtal o radu svojho farára, staršieho kňaza. Čo mám robiť? Čo mi poradíte? On mu radil takto. Ak chceš slúžiť Bohu, ak chceš slúžiť Bohu tak, že bude slúžiť ľuďom, tak sa neboj. Boh ti dá potrebné dary, potrebnú milosti, potrebnú silu, aby si tú službu zvládol. Ale ak chceš, ak čakáš, že budú ľudia slúžiť tebe, ak chceš, aby ťa poslúchali, ak chceš byť vedúci, tak sa nedaj vysvetiť. Bratia a sestry, monsignora Petra Doboša poznám tak intenzívnejšie 20 rokov. Ako kňaz sme stretli, keď som bol ja kaplán v Šahách a on bol farár v Ipelskom Predmostí. Za tie 20 rokov, čo sme spolu v jednom dekanáte, som mnohokrát sa mal možnosť presvedčiť o tom, že otec Peter prijal svoje kňazstvo ako službu. Pre neho služba Bohu je slúžiť ľuďom, svojim farníkom, priateľom, ľuďom, ktorí to potrebujú. Lebo nezištná služba je najviditeľnejším prejavom lásky.
Je to prejav, ktorý nestojí na veľkých a pekných slovách, ale na skutkoch, ktoré hovoria sami za seba. Človek je nasmerovaný na spoločenstvo. Od svojho počatia dieťa prichádza na svet, to najlepšie, čo ho tu môže čakať, je milujúca matka, milujúci otec, rodina. Ďalším krokom je, keď kňaz vysluhuje sviatosť krstu a človek sa stáva členom najväčšej rodiny Božích detí. Krst patrí medzi tie najvýznamnejšie udalosti v živote človeka. Mu otvára večnosť s Bohom. Hoci ten človečik malý o tom ani nevie. Peter, koľko si pokryl za 35 rokov? Koľko to bolo krstov? Ďalšou vážnou úlohou kňaza je pomáhať rodičom vštepovať deťom ich pravdy viery, vyučovať, pripravovať na prijatie sviatosti ako sväté prijímanie, birmovka. Je to čas sejby. Sejeme semienka do detských citlivých duší, ale úroda prichádza neskôr. Sme vďační všetkým tým, ktorí nás viedli k Bohu svojím životom, svojím príkladom. Aj keď sme urobili všetko tak, ako sme najlepšie vedeli, skúsenosť je taká, že mladý človek sa musí sám rozhodnúť, či chce alebo nechce kráčať touto cestou viery, alebo si volí cestu, ktorá sa zdá pohodlnejšia, ktorú tak silno ponúka dnešný svet. Sme slabí. A pri tej aktivite pokušiteľa ľahko robíme aj chyby, ktoré majú niekedy veľmi vážne následky. A keď človek precitne, keď si uvedomí, kam až zašiel, keď si uvedomí, čo mu hrozí, kto mu pomôže, za kým pôjde. Pán farár, čo mám teraz robiť? Také otázky si Peter počul asi aj ty. Alebo podobné otázky. Keď kňaz prežíva radosti, bolesti, utrpenia svojich farníkov. Lebo už svätý Ján napísal, nie ste si vzájomne bremená, tak naplníte Kristov zákon lásky. Teda podržať chvíľu kríž, aspoň na chvíľu mu uľahčiť, pozbudiť milým slovom, pridať úsmev. To sú veľmi dôležité chvíle v živote každého z nás. Najmä v dnešnej dobe, keď túžba po úspechu rýchlo dosiahnu svoj cieľ, vedú človeka k tomu, aby nepozeral naľavo, napravo, nepozeral a nevidel človeka doráňaného niekde pri ceste, lebo toho len zdrží rýchlo ďalej za svojím cieľom. Počúvať uvolených, nasmerovať ich mysľ na nebeského Otca, sedieť pri posteli zomierajúceho, to je ďalšia a nie ľahká úloha kňaza. Príbehy sú to veľmi silné. Niektoré si zaslúžia poznámku skoro neuveriteľné. Otec Peter spísal tieto príbehy v malej knižočke názvom Stretnutie s chorými. V jednom príbehu otec Peter píše, bolo pred Vianocami, navštevoval som chorých, ktorí nemohli do kostola pre svoj zdravotný stav, a tak som prišiel na byt, zvonil. Raz sa mi stalo, som zmýlil adresu. Zvoním pri nesprávnych dverách. Otvorili mi a hneď sa ponáhli povedať, my kňaza nevolali, hoci máme tu chorého. Tak už, keď som tu, aspoň ho pozdravím, hovorí otec Peter. Priviedli ho chorého, ktorý bol už dlhší čas na lôžku pripútaný, museli ho polohovať, dávať prienky. Počas rozhovoru
Môj otec Peter vysvetlil, že navštevuje chorých, aby sa mohli si vykonať sviatosť zmierenia, svätú spoveď, sväté príjmanie. Či by teda aj on nechcel. Chorý rázne odmietol a z jeho hlasu cíti, že žiadneho kňaza nechce. Tak som sa lúčil so slovami, však i predsa len niečo chcel. Môžem prísť neskôr, hovoríte Peter. Vtedy sa zarazil a na znak súhlasu tak mierne prikyvol. Pokračoval som v návštevách chorých. Večer zazvonil na fare telefón a ja som počul známy hlas. Pán kaplán, prídite. Hneď. Môj manžel vás hľadá a čaká. Chorý ma dopravadil náš zvonár, ktorý dotyčného poznal a nechcel veriť, že by ten raz žiadal svätú spoveď. Požiadal som ho, aby sa chorého modlil. Mi prosil potrebné milosti. Podarilo sa. Otec Peter končí príbeh slovami: v ten deň som bol veľmi unavený, ale veľmi šťastný. Slúžiť Bohu i ľuďom je náročné. Človek by to len svojimi silami nezvládol. Preto vás prosím, touto cestou vás prosím, sa modlili na nášho otca Petra i na všetkých kňazov, aby nás Duch Svätý sprevádzal a posilňoval, aby celé naše farnosti spoločne kráčali cestou, ktorá vedie do večnej radosti. Amen. Könyörögjünk testvéreim Istenünkhöz, aki a mai napon ünneppel örvendeztette meg népét. Adj kegyelmet aranymisés szolgálatnak, hogy a Szent Mise áldozatot mindig neked tetszően mutassa be. Hát kérjük, hogy ige hirdetése által egyre inkább gyarapodjunk. Hallgass meg, Szolgádat és a benned hívő népet e jubileumi szent mise örömében részesítettél. Add kegyelmedet,
hogy szolgálatodban mindannyian álhatatosan maradjunk Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom is a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Urunk Istenünk, bemutatjuk neked a dicsőítő áldozatot, hogy szolgálatunkban megerősíts, és amit érdemünk nélkül ajándékba adtál, az kegyelmedből tedd hatékonnyá bennünk. Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek, és a emeljük fel szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek.
és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Mert szeretettel ünnepeljük, hogy kínálat szenvedett értünk, sérülten valljuk, hogy a halálból életre támad, s lankadatlan reménységgel várjuk, hogy dicsőségben újra eljön. Most ezért a szentekkel és minden angyallal együtt dicsőítünk téged, és vég nélkül zengjük. Szent vagy, szent vagy, és Istenünk, téged áldjon és megterünk. Áldott légy áldott, és szóljon imád, néked zengjünk, örökre glóriát. Hosanna, hosanna, néked Istenünk. Hosanna, hosanna, néked Istenünk. Valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, s népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy a napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutassunk be néked. Kérve kérünk tehát, Isten, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy Isten üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, felment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismer föl benne fiad áldozatát,
ami által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével és az egyetemes egyház védőszentjével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősíts meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat és Marian püspökünket, jelenlévő püspököt, Miklós püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Elhunyt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk, Krisztus Urunk által, mert által árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Egy közös asztal köré gyülekeztünk, hogy magunk hogy vegyük Jézus testét és vérét. Ennek a nagy családnak gyermekeiként most imádkozzunk úgy, ahogy maga Jézus tanította imádkozni apostolait. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön át a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinkre, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, s üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Neki az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Jézus Krisztus elküldte a Szent Lelket, hogy minden népet összegyűjtsön. Imádkozzuk Jézussal együtt, és kérve a kegyelmet, hogy megszabadítson minket is minden bűntől, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Amen.
Íme az Isten báránja, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó. Krisztus teste és vére őriz engem az örök életre.
Magnificat, magnificat, magnificat anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea. Könyörögjünk! Istenem, pappá szentelésem 50. évfordulóján örvendezve mutattam be a Szent Mise áldozatot, szent neved dicsőségére. Add, hogy valóságosan egyé válja Krisztussal, akinek áldozatát a szent színek alatt most bemutatta, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Főtisztelendő jubiláns esperes úr, tisztelt ünneplő közösség! Ha egy családban valakinek jubileuma van, örül és ünnepel az egész család. Egy község lakossága olyan, mint egy nagy család. Lakosságunk döntő többsége hívő keresztény. Így a helybéli egyházközösséggel közösen és örömmel ünnepeljük aranymisés lelkipásztorunk jubileumát, pappá szentelésének 50. évfordulóját. Engedtessék meg, hogy mint Lucania polgármestere, a magam nevemben, a községünk önkormányzat nevében és községünk minden kedves lakosa nevében tisztelettel és keresztény szeretettel köszöntsem az ünnepeltet. Főtisztelendő Dobos Péter lelkiatyánkat, községünk aranymisés lelkipásztorát. Tisztelettel köszöntünk minden kedves vendéget és az összes jelenlévőt. Ismeretes, hogy minden egyes község lakosságáról a megválasztott polgármesterek és az önkormányzati tisztviselők gondoskodnak a közösségi intézmények működtetéséről, szolgáltatásáról, középületeinkről, iskolánkról és a kultúráról is. A hívő keresztény közösségnek azonban lelkipásztori gondoskodásra is szüksége van. E fontos lelki szolgálatot az egyházi biztosítja. Ezért vannak templomaink, egyházi épületeink, egyházi intézményeink, és főleg ezért vannak kinevezve plébánosok az egyház közösségben. Hálásan köszönjük az Úrnak, hogy a legrégibb időktől a Néniai plébáni egyház közösségnek folytatólagosan mindig voltak lelkipásztorai. Most ezt a lelkipásztori szolgálatot immár 17. éve a mi ünnepelt lelkiatyánk végzi. Hálás köszönet neki. Örülünk annak is, hogy a közösségi vezetőség között minden téren jó az együttműködés. Kérjük Jézust, a jó pásztort, akire templomban vagyunk, áldja meg aranymisés lelkiatyánkat, hívő közösségünket, minden itt jelen lévőt és községünk minden lakóját. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Főtisztelendő esperes úr, kedves lelkiatyák! Június Jézus Szent Szíve hónapja. Régi szép hagyomány, hogy a papi szeminárium végzős növendékeit, a püspökatyák ebben a hónapban szentelik pappá, és általában
júniusban van az első szentmiséjük. Így volt ez a mi kedves lelkiatyánk esetében is. Ami rendkívüli és örömteli esemény volt 1974. júniusában, hogy 50 évvel ezelőtt Szűke Pátriánkban, Felvidéken 11 magyar ajkú újmisést szenteltek egyházmegyéink részére. Amilyen örömmel vettünk részt az első szentmiséiken, most ugyanolyan örömmel és nagyon nagy hálával veszünk részt az aranymiséjükön is, ami nem adatik meg minden paptestvérnek. Hála az Úrnak, hogy a mi lelkiatyánknak megadatott ez a nagy kegyelem, és egyházközösségünkben együtt ünnepelhessük e szép jubileumot. Köszönjük, hogy már 17 éven keresztül a mi egyházközösségünkben végzi papi szolgálatát hívő közösségünk lelki javára. Köszönjük, hogy jó pásztori lelkiséggel gondoskodik templomainkról, hogy az Isten háza szép legyen, rendben legyen, amiről az időközi javítások, felújítások is tanúskodnak. De nem csak a kőből épült templomokról gondoskodik nálunk is, és más egyházközösségekben is, hanem rólunk, Isten élő templomairól is. Mindig arra buzdított bennünket, hogy igyekezzünk keresztény hitünk szerint élni, és hitünkről tanúságot tenni, amely oly szükséges a mai, egyre jobban elpogányosodott világunkban. Köszönjük, hogy különösen a Mária búcsújáró kegyhelyekre is többször elzárándokolt híveivel, kisebb-nagyobb csoportokkal együtt. Egyházközösségünk hívő népe nevében kérjük a jó Isten áldását további lelki pásztori szolgálatára. Isten éltesse sokáig, és oltalmazza a szűzanya, akinek nagy tisztelője gyermekkora óta. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Dôstojný pán farár, dostalo sa mi tej veľkej cti, že vám môžem mene našej obce Bátorová, ako aj vo svojom mene, čo najsrdečnejšie v tento slávnostný deň pozdraviť a zapriať vám veľa zdravia, radosti, dušpančnej službe, Božie požehnanie ku vášmu krásnemu kňazskému jubileu. 50 rokov kňazskej službe predznamenáva duchovnú zrelosť, pastoračnú múdrosť i patričný nadhľad. Milý náš jubilant, duchovný otec Peter, do našej farnosti ste prišli v roku 2007, túto farnosť ste si zamilovali. Vyhrnuli ste si rukávy a pustili ste sa spolu so svojimi farníkmi do opravy nášho chrámu zvonku a aj znútra. Maľovanie interiéru kostola, rekonštrukcia oltára, výmena lavíc, oprava zvonov, ozvučenie, ako aj vonkajšie oplotenie celého areálu kostola sú len hrozkou toho, čo ste nám odovzdali. Veľká vďaka vám patrí za vyrezávanú krížovú cestu, ktorú ste pre náš kostol darovali, aby sme pri jednotlivých zastaveniach mohli premýšľať o našom živote cez pohľad Krista. Dovolte mi citovať slová kňaza Antona Srholca. Kňaz je ako studňa a robí všetko, aby dával čistú vodu. Kto príde s veľkou nádobou, načerpá plnú. Kto s malou, načerpá málo. Kto príde s deravou nádobou, neodniesie si nič. A kto príde s nádobou špinavou, odniesie si špinavú vodu. Vy nám tú čistú vodu dávate už 17 rokov.
Počas vášho pôsobenia ste nevynechali ani jednu svätú omšu, ani žiadne procesie počas veľkých sviatkov. V čase pandémie, keď bolo zakázané zhromažďovať sa v kostole, ste veriacim Bátorovej pravidelne slúžili svätú omšu cez obecný rozhlas a prinášali prijímanie do ich domovov, aby ste v týchto ťažkých časoch mohli duchovne a ľudsky byť na blízku svojim farníkom. Chcem sa vám poďakovať aj za to, že ste nezabudli vo svojej pastoračnej starostlivosti aj na naše deti. Organizovali ste letné tábory, výlety pre ministrantov a asistentov pri bohoslužbách, ako aj rôzne púte. Zvlášť sa chcem poďakovať za vedenie krížových ciest na Kalvárii v Neníciach. V predveľkonočnom období, ktoré nás vždy pozbudzujú, aby sme napriek problémom a ťarche našich krížov kráčali ďalej. Neostať padnutý na zemi a s odhodlanosťou vystúpiť až z cieľu nášho životného putovania. Francúzsky spisovateľ Lamartine dal otázku: kto je tento človek? Na otázku, kto je tento človek, túto odpoveď. V každej farnosti žije človek, alebo aj viacerý, ktorý nemá rodinu a predsa patrí do rodiny celého sveta. Bez neho nie je možné narodiť sa ani umrieť. Žehná kolísku i truhlu, manželstvo i katafalk. Pri jeho nohách ľudia skladajú svoje najväčšie tajomstvá, pred ním vylievajú svoje slzy. Je človekom, ktorého slovo padá do srdca s vášňou Božej autority a preniká dušami silou viery. Kto je tento človek? Je to kňaz. Nikto nie je schopný preukázať ľudstvu väčšie dobro ako skutočný kňaz. Aj Sväté písmo vraví, že všetko má svoj čas a svoju chvíľu. Svoj čas má aj pôsobenie kňaza vo farnosti. Koľko kňazov človek zažije v jednej farnosti? Veľa či málo? Počty sú nepodstatné. Podstatné je to, akú stopu za sebou zanechá a čo odovzdá svojim veriacím. Duchovný otec Peter, milý náš pán farár, príjmite od nás ako poďakovanie za vašu duchovnú starostlivosť tento obraz Ježišovej tváre s trňovou korunou, symbolizujúcu život veriaceho človeka, ktorý má mať pokoj v srdci napriek utrpeniu v ťažkých životných situáciách, nádej, ktorá ho upriamuje na nebo. Zároveň prosím všemohúceho Boha, aby ste nás ešte veľa rokov mohli duchovne viesť a pozbudzovať pri dobrom zdraví a radosti vo vašej pastoračnej službe. Pochválen buď Ježiš Kristus. És a szolgálatot. De úgy gondolom, hogy egy őszinte készfogás, úgy, mint most, hogy megtettük, és egy őszinte tekintet, és az egy kis szavacska, hogy tényleg köszönjük szépen, köszönöm, Atya, ez mindent megmond. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük még egyszer. Ajándékokat fogásni szeretettel. Drahý spolubrat Marek, ďakujem ti, že si prijal moje pozvanie byť slávnostným kazateľom a že si nás povzudil k vernosti Bohu a cirkvi. Ďakujem to, že si ten príbeh si povedal z tej knižky. Skutočne to bolo tak. Ešte len toľko dodám k tomu,
že keď som bol vo Vinici a mal som kaplána, nebol som doma, z Budapešti prišli z keresztényéletu niečo pripraviť. Poverili som kaplána, že mi môže miesto mňa celú farnosť uviesť. Potom, keď som čítal článok, medzi tým tam bolo: pán farár, nie z úradnej hodiny, bár, kedy môže prísť. Len na jedno si musia dávať svoji vereci pozor. Bože chráň, aby niekto zomrel bez kňaza. Tak tomu to veľa. Skutočne, môj kňazský život, 50 rokov, aj v tej knižke je to napísané, vždycky som robil všetko, aby skutočne zomierajúci neodišli bez Krista. Ďakujem ti za povzbudenie. Kedves püspök atya, nem gondoltam volna, hogy a mai nap még a budapesti televízióban is leszek rajtad keresztül. No. Ilyen az élet, ugye íratlan szabályok vannak. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy elsőre elfogadtad a meghívást, és hogy tényleg ma itt veled ünnepelhetünk. Jóisten fizessen meg továbbra is, jövőre 25, és utána, ahogy mondtam, itt egy 50, ott egy 50, a többi év is. Nagyon örülök, hogy itt lehettem ezen a szép ünnepen, és kicsit röstelem, hogy én nem köszöntöttem mindjárt elején a szlovák testvéreket, úgyhogy most szeretném megköszönni, hogy együtt lehettünk. Veľmi pekne ďakujeme. Veľmi sa teším, že sme sa stretli. Pochválen buď Ježiš Kristus. Ez az utolsó gondolat részemről, majd holnap is szeretném megköszönni a Szent Mise keretében, de ma, akik itt vagytok, hogy eljöttetek és együtt adhatunk hálát a Jóistennek. Biztos, hogy nem könnyű sokszor a papi élet, de a kitúzott célokból, ha az ember nem enged, nem tágít, sokszor kemény fejjel, akkor mindig öröm van belőle. Meg kell szenvedni érte, de utána öröm. Mio Baradával, mikor először találkoztam, akik ismeritek, mint az Ószövetségben is voltak ilyen vizionárok, látnokok, akik úgy bizonyos dolgokat előre megmondtak. Bálám profitáról tudjuk, hogy megmondta nem tudom hány ezer évvel előtte, hogy meg fog születni Jézus. És nem tudták az emberek, éltek, mentek. Ez a Mio Barada különböző dolgokat lát, érez. Ugye amikor tőlünk elköszönt innét egy év, azt mondta, hogy eljövök, ha nem lesz háború. Ő érzi, ugye a levegőben tudja, hogy mi forrong. Amikor először találkoztam vele, azt mondta nekem, esténként a papoknak ilyen vizionális gondolataiban szól, ezt mindjárt maganóra játsszák, fölveszik és fordítják magyarra, vagy amilyen nyelvre kell. Ezt mondta nekem. Kedves testvér, folytasd azt a munkát, amit teszel a földi életből eltávozókért. Ha látnád most, hogy mennyi ima száll feléd, azoktól a lelkektől, akiket utolsó útjukra
Jóisten elé bocsátották. Ez volt 50 évennek a célja, és ezt teszem. Szinte hihetetlen, utolsó 3 év is nincs közösségünkben olyan, aki szentségekkel nincs ellátva. Ha tudom, itt volt egy eset, jött a helikopter, még ők is szálltak belőle, már ott voltam a Szent Kenettel. És azt mondták, szlovákul mondták, hogy hát, honnét tudja, hogy itt vagyok. Mondom, nekem már is telefonálnak és jelzik. Ez a papi életem ez volt, és én továbbra is ezt teszem. Ha sokszor kemény fejű vagyok, mert mondják, hogy bizonyos dolgokból nem engedek, ezekből továbbra se tudok engedni. Mert el lehet rontani egy életet, de Isten a távozásnál jóvá lehet mindent tenni. És ez lesz a további élem. Még egyszer mindenkinek mindent nagyon szépen köszönök. Főtisztelendő plébános atya, kedves Péter atya, a szeretetteljes kérésének eleget téve felolvasásra kerül Szent Atyánk Ferenc pápa áldása és átadása. Ő szentsége Ferenc pápa szívből adja apostoli áldását pappá szentelésének 50. évfordulói alkalmából főtisztelendő Dobos Péter életére, bőséges mennyei kegyelmeket kérve számára, és a szentséges Szűz Mária anyai pártfogását, hogy növekvő hűséggel és belső örömmel folytassa Istennek és egyházának szentelt, imádságos papi hivatását. Ipoly Balogh 1974. 2024. június 8-án. Kelt, Vatikánváros 2024. május 7-én. Fogadja nagy szeretettel! Köszönöm szépen, ezt is állt a Szent Atya, és azért papjaira ilyen értelemben imáink keresztül gondol. Köszönöm. Áldás következik majd. Aranymisés áldásomat adom a Szent Mise végén. Utána az asszisztenciával itt együtt letérdelünk az Úr Jézus előtt, és szépen kimeníteni. Szent Mise után aranymisés képecskéket adnak áldással rajta, és kiosztanak azokból a könyvekből, amelyeket a betegek és a haldoklók utolsó útjáról írtam. Ezt mindenki vihet. Van szlovák nyelven is, magyar nyelven is, ott fogják osztani. Vannak ilyen különböző emlékek, mindent vigyetek, nagy szeretettel adom. És most pedig fogadjátok egyházunk áldását. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg és őrizzen titeket az Isten. Ragyogtassa reátok orcáját, és legyen irgalmas hozzátok. Fordítsa felétek tekintetét, és adja meg a békét. Niech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Aranymisés készföltételem által áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Szent Mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Ségbe
Szeretettel várunk a közös asztalhoz.